گارو گارو دیگن استن ریکی سیا ریکی ریکی دیگن ő a Lauti, elméletileg. Igen. Lauti, a legkisebb a Lauti, és akkor még van egy. Ő van még, igaz? Ő a. Zera. Zera. Zena. Zera. Zena, gyere! Zena! Kis barna Zena! Gyere, Zena! Nem érdem. Gyere! Zena! Itt a Zena! Gyere!